Jó. Ez igen, ez a Dance-floor. Laci, tudod, hogy ellenkező kézzel kell mozogni. Mindig azzal a kézzel, amit látsz. Pont ellenkező mozogni. Hát Laci, fordítva! Miért? Azért, mert tükörkép. Tudod, hogy ebbe szoktál bele de akkor mindenkinek kell támogatni. Nem, de... Laci, ne állj meg! Lyukassál, fenn vagyok. Ja, állj meg. Árnyékben van. Tényleg megint úgy is. Ez megnek meg! Ez jó! Dance floor. Laci, akkor olyan a mondás. Olyan! Pont! Krisztián meg ugrálósra nyomja! Explode! Engedj! Engedj, látod? Ja! Laci, hogyha nem megy az egyik, ugorják a másikra! Jogi! Mi 60 000 van? Ja, 97! De tegy! Krisztián le van marad, a Krisztián lábbal nem kell ezt gondolni. Ja, le. Arra nem az szóval. Úgy látom. Milyen vezette? Jó vagy! Jó vagy! És megy le a hasad! Amit az előbb megettél, már ne is vedd! Nézd! Láttad? Láttad? Gyorsan tart. Két volt rohadt béka! De a kebább meg! Na mi van? Jó vagy, 103-75-re vezet! Vezet, mint az állat! Mindenképp, ezt vetíts rá! Rájársz, Laci, rájársz! Most jön a fejelpörgés a földön. Arra készüljetek rá, mert azt nem tudjátok le utána, hogy kiesnek. Erre táncolni. Hát ezt tudod, ezt tudom. Ezt tudod, hogy tudom! A Jackot kezdjük meg! A Jackot! Na most! Dance floor! Oh! Dance floor! Nem megy. Oh! És jó lesz, ne? Ki van a fülülve? Nem megy föl! Dance floor! Ó, Laci, lépjél át a másikra, ha nem bír. Azt figyelj, azaz. Ez milyen csalás? Milyen csalásod utolért? Tibi bortologtél. Dance floor. Ó! Kívánjuk portugézre. Ó, egy újabb volt.